megyünk. Go! És itt vagyunk. Ó, ott voltunk az előbb. Élőben addig találtunk egy horgászszereléket, mutasd! Ott az eleje, horog, egy telibe egy 50 g-os ólommal, valamint egy horoggal. És nem tudom, melyik idióta volt az, aki akart horgászni, de nagyon ügyes volt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozást, kommenteljetek. Sziasztok!